Mehet. Kelj már föl! Miért? Azért, hogy... Azért, hogy... Ha veszek kamerát. Nem azt jelenti, hogy veszek kamerát? Bekerülsz a kiválasztottakhoz. Kelj fel a... Jó, fel! Fölkelsz a anyádat már. A zongora is zongorálni kezdett, bazd meg. Hagyom. 1, Nem tudjuk, hogy el tudsz számolni 2, 3. Kelj föl. Kelj föl. Na végre. Te is föl. Biakugám. Jó van, biokukam, az. Anya. 81, 16, 1, 32, 1, 61. Ilyen. Kelj már föl, ha nem akarod, hogy szétverjenek. Jó van, föl kellett. Biokukam. Elájultam. Zsidóri! Zsidóri! Kelj föl! Vesz a kamerát! Beérító jutsu! Na végre. Nem hiszem a... Gyere ide! Na az meg nem üdös van! Na. Hú, ezt megéreztem én is. Azt nézel, köcsög fejű, gyere már ide! Itt vagyok. Állj föl a zsidó anyádat már! Biszi bocsi, bassza meg! Jó, fölállok. Alul is! Mi? Alul is álljál föl! Gyere már! Géz hülye. Na végre, fasz nézel, köcsög fejű! Ez a leggyávább ember, bazd meg! Elütögesd a kamerát, bazd meg, megkameráznak. Várjál, fölállok. De alul is. Elvégül! Az anyja! Hülye. Kelj föl, meg... Hajime! Kamehame. Ez már 3 perce megy. Kelj már föl, legjobb megbénítalak meg. Nem tudom felállni, megbénítom. Te hülye csirke. Jó, felállok, de akkor engedj már. Kelj fel, emberke, az élet néha szép. De nem most. Utolsó másodpercek. A ring még a 12 menetnek. Kelj már föl, mert a zongora is zongorálni kezdett. Még az utolsó menetnek. Engane. Igen, mi köcsög fejű. És Ifringánnák legyőzte, nem tudom kit. Talán Norbinak hívják. De nem biztos. Igaz gyerek? Igaz gyerek? Igaz gyerek? Igen. Nem hallom, igaz gyerek? Igen. Hangosabban. Hogy föl kell mindenki. Nem hallom, tisztán. Igaz gyerek? Igen. Na. No már. Fasz nézel, köcsög fejű. Megint meg